a súlykolás elméletet, szerintük ezek az álmok ezt a súlykolást akarja megmutatni, hogy igen, súlykolva vagy apukám. És ezeket az álmokat minden súlykolt személy átéli. És így fordítja át őket, de... És ez, hogy például itt elégetik a fiút, ezzel így üzennek, hogy esélytelen megmenteni az embereket, és hogy nem tudja megmenteni a szerveseket, így mondom, és akkor álljon le. Mindenképpen mi nyerünk. Igen, hogy kopogás volt. Itt még van kopogás. I know. Are you all right? I didn't get what you'd call a good night's rest. There's more to it than that, isn't there? What's really bothering you? Caden almost died on Mars. People around me. Mi az, ami még bán? Hát Caden. Nincs itt a környékemen. Észreveszitek a kabinban, egyetlen egy hajó már ott van a makettek részlegén. Úgy letagoztam, is szedem össze. Commander Shepard, I'm specialist. Oh. Ezt annyira bírom, mert akárszor tudom hozni. I'm specialist. Oh. Őt Ó-nak nevezzük csak. I'm comm specialist Samantha Trainer with Alliance R&D. I was part of the team retrofitting the Normandy after you turned it over to the Alliance. There weren't many of us aboard when the Reapers hit. Nagyon oda kell figyelni, hogy ennek az emberkének mit mondunk ennek a nőszemélynek, mert ugye volt ez a kérés a játékosok részéről, hogy lehessen leszbikus per meleg románcokat létrehozni, és hát ugye Trainer a leszbikus változat. Úgyhogy oda kell figyelni. Mondjuk van egy poén, hogyha összejövünk vele, egyszer megszólal, hogy nem fogom etetni a halakat. Utalva a második részre, ahol ugye Kelly Chambers-szel elértem azt, hogy megetesse a halaimat. Edie! Got it, Edie. Wait, since when does a virtual intelligence make requests? Edie's an AI. Fully self-aware. Oh, I knew it. I knew Joker was lying. Jeff requested that I pretend to be a simple VI to protect myself. I apologize for the deception. Thanks, Edie, and I apologize for all those times I talked about how attractive your voice was. Anyway, már egyébként innen lehet egy ilyen jelzést adni, vagy ez is egy jelzés. Ez nem változott, ez ugyanolyan. Jaj, hányszor hallottam ezt a mondatot. Ez az újdonság. Ez meg lent van a hangárban. Na igen, ez visszatért. Hangár ez ugye az első részben volt. Úgyhogy ez a rendszer az most visszajött, hogy megint van hangár. Csak nem azokkal a régi módi szekrényekkel, ami az első részben volt. Jó, csak ne tisztán csak. Előforduló tényező. I'm trying to get the Turian Primarch for a summit meeting with the Asari and Solarians. I'll bypass the council and appeal directly to their leadership. Hát jó, szóval így ebben a párbeszédben elhangzik, hogy miért, mit kell csinálnunk. Fortunately, we don't have a whole lot to back it up right now. Then build alliances. Gather everything and everybody
Na, itt ez a lényeg, ez a mondat. What about the prothean Szedjek device? össze mindent, amit tudok. Find me Nyugi! people who can help Annyit me. guberálok, If you amennyit can't, kell. I'll take ships, soldiers, supplies, whatever you can get. We need to keep hitting the Reapers across every theater of war they open. Jaj, Istenem. Buy us time to figure out the device. And when it's finished? Assuming it ever is, we pool all our resources. Mhm. Think of it as a giant armada for delivering the device when the Reapers are most vulnerable. The stronger you can make that armada, the better the chances of punching through. What about Earth, sir? We'll just have to hope Anderson and what's left of the Alliance forces can hold out until we've dealt with the enemy. Hát ez olyan beszélgetés, amire nem nagyon tudok hozzászólni, mert megbeszélik, hogy taktikailag most mit kell csinálni. Oké, építsek szövetségeseket, húzzam az időt, hogy a kaszások még ne tudjanak üzelni, ne tudjanak támadni, azt ennyi jószerivel. De szerintem ez az a terem, ami egyébként egy ilyen platform, nem platform, mert mivel lehet így mondani. Itt látjátok Diane Allers. Ez meg az első részek, nem tudom hány óra szkennelésének az eredménye, hogy kaptunk 100 egység támogatást. Hihetetlen. Én még amit akartam hadszíntér, ez pedig a multiplayer eredmények, hogy a multiplayer eredményeket így tudják így belevinni a játékba. Legyek őszinte, ezt az egész termet szerintem egy ilyen platformmal, vagy nem tudom minek lehet ezt nevezni, el lehetett volna intézni valamelyik csücsöbben. Amire oda kell figyelni, hogy a második részben, amit vettünk makettek, azok elérhetőek a hajón. És itt van, ezen a szinten csak ez az egy darab van. Úgyhogy ez az egy. Commander, the Alliance has found a new Cerberus lab on Sanctum. Admiral Hackett would like you to investigate. Ugye ezt végighallgatjuk. Oké, közben ez is. Az a baj, hogy van egy ilyen rendszer, hogy nem tudom mennyi ideig itt rajta kell lennie ennek a kijelölő résznek. Mert hogyha nem, akkor nem mutatja ezt olvasóknak. Pedig az a legjobb. Come to check on your new recruit. Just wanted to see how you were doing. Still trying to get my bearings. When I was working on the Normandy's upgrades, I left at the end of the day. I didn't even have a toothbrush or a change of clothing until I made some emergency purchases on the Citadel. Next time you need something, just ask. You're not alone here. Oh, it's no trouble, Commander. I'm sure you have larger concerns. We can put in a requisition order. My toothbrush is a Cision Pro Mark 4. It uses tiny mass effect fields to break up plaque Tömeghatás inside the mezőkkel gun. szedi le a fogkevet. Costs 6,000 credits. 6000 kredites tétel, az egy kicsit In any konkrét. event, I appreciate you Na, giving me úgy the látom, chance hogy to két stay. ismerős is feljön Is there anything else? közben. És most megint végighallgatom, hogy trainer hogy került ebbe a szituba. I served my required years after graduation and decided to stay. I really like the challenges of the lab. Although Ez egy igazi labor, nem tudom minek, laborpatkány, csak nem rajta Surprised you're worrying about a toothbrush. kísérleteznek, de imád a laborokban lenni, ahogy mondja. Seeing the Reapers on Earth was terrifying, but I won't help anybody by bursting into tears here in the CIC, will I? Being here on the Normandy helps. If anyone in the galaxy can stop the Reapers, it's you. And if flagging your messages and managing strategic intel helps you in any way, then it's worth it. You worked in Alliance R&D? Yes, you'd think quantum entanglement would make communication Kvantum easier, összefonódás. but imagine incorporating multiple incoming sources and then networking them with extrapolations of time lag data to construct a coherent Extrapolá... situation. Jézusom, It's an exciting challenge. For me, anyway. ezeket én abszolút nem értem. Where are you from Ezeket originally? így space-elném, hogy nem akarom hallgatni. Nem értem. Though I studied on Earth at Oxford. My parents were from London. They loved Earth, but they wanted the freedom a colony life could offer, even if that freedom has its share of danger. If I recall correctly, you grew up on Mindwar. Given what happened to Earth, I don't think we can count on anywhere being safe right now. Quite true, Commander. Végre Carry on, haladunk. specialist. Oké, tovább. Megyünk Jokerhez.
Fussál! Csak odafigyelek, hogy ne bagoljak oda be. Hey, Commander. You know, I had my doubts about the council. But after years of ignoring your warnings, they're finally willing to step up. Ugyanezt mondtam én is, nem? Hogy They're doing everything they can. mondom, egy úron pendülök itt Jokerre. Well, let me know if you want me to get them on the channel and then hang up on them. You know, for old time's sake. Úgy kb. Ennyit is beszéltem vele. Hát annyira nem túlozza el a dolgokat Joker. Szia főnök! Hogy vagy főnök? Mehetsz is főnök. Kb. Így. Kicsit gyorsan próbálom pörgetni a dolgokat. Unatkozzatok, ezen az emeleten nincsen maket, úgyhogy itt csak beszélgetni fogok pár emberkével, elsőként ugye Liarával. Ugye a második részben volt nekünk a Shadow Broker DLC, úgyhogy mi tudjuk, hogy Liara Shadow Broker. Nem kell titkolózni ahhoz képest, amikor csak egy indított karakterem van, a Mass Effect 3-ban indított karakter, az nem tudja. És azért van így néhány infóm róla, hogy oké, te az Árnyék Brokernek a hajójáról vagy. Látjátok azt a bazi nagy kábelköteget? Mindig az jut eszembe, hogy Liara fel kell alvás után, éppen most jön föl alfából, és mondjuk elkezd elindulni valamerre, és gondoljátok bele, hányszor bukhatott bele a szerencsétlen kötekbe reggel, mekkorákat tanyálhatott. Legyen kellemes napja. It was less than ideal. At least the council can't deny the Reapers exist. But I'm not sure how much comfort. Azért jó ez a beszélgetés kettőjük között, mert ugye az előző részeből nem tudták, hogy nem mutatta a játék, hogy ezek tudnak egymással beszélgetni, de tudnak. I'm flattered, I think. Looks like you brought more than just that drone from your ship. A few things were necessary. I'd be a very silent shadow broker without data feeds. So you have access to your resources? What I can get. We'll need it to research this Prothean device. Until we understand precisely what it does, it's far too dangerous to use. Did the Protheans actually complete this weapon? You mean, will it work? They wouldn't have poured their last resources. És most elbeszélgetünk a Prothean cuccról. But we really need to find out just what kind of weapon they left us. Ismételten erre iszok, mert hát beszélek, így idő után száradok. The damage it could cause if it backfired is unthinkable. People were finally starting to listen before the Reapers came. If we'd had a little more time, maybe Earth wouldn't. I'm sorry. I understand if you don't want to talk about it. The thought means a lot, Liara. Thanks. You're welcome. And since I didn't mention it before, it's Nem, good mindjárt to tudunk kimenni. Hoppa, hogy teleportált oda, egyébként onnan lehet tudni, hogy mindjárt vége lesz a jelenetnek, mert ugye hirtelen kizöldült az ajtó, amúgy meg nem. Ez ilyen full. Külön információkat tudunk meg arról a helyről. Na most ezt a beszélgetést nem véletlenül akarom megmutatni, mert itt van egy animációs, vagy nem is tudom milyen problémának lehet ezt nevezni. Bugnak inkább úgy lehetne nevezni. Mindjárt látjátok, hogy nagyon jót rögök rajta. Glyphs interfaced with the data feeds. Its analytical software should come in handy. Figyeljétek. What's been happening with you as the broker? Hát így picikét berakatta a feje a Shepardnek. Annyira szerintem nem érdekes az a drón, hogy így inkább nézi a drónt, mint Liarát. What happened? I knew he was coming. Theron and I loaded as much of the ship's specialized hardware onto a shuttle as we could. We got away from Cerberus' ships after arranging an appropriate distraction. What kind of distraction? Sending the broker's ship exploding into a Cerberus cruiser. I don't think the elusive man expected me to give up my resources in such a spectacular fashion.
Can you still operate as the broker without the ship? Well, I couldn't let the elusive man have it. I saved what was crucial. My network of agents is intact, although the Reapers have taken a toll on their numbers. It's taking a while to re-establish contact. Igen, Feron az, So akit where's megmentett. Theron if you two escaped? Jó, ráztunk egy fejet közben, szóval itt nekem egy eszméletlen bugom van, vagy nem tudom mi lehet ez. Didn't report any injuries during his last call to your doctor. True. Given what he survived, I should probably worry less. What have you been up to since we last saw each other? Since you helped me defeat the Shadow. És most már Liarának a feje is kiakadt, úgyhogy nem tudom, hogy ez milyen probléma, hol probléma, az én játékommal van-e a probléma, vagy pedig ilyen a játék. Érdekes. Like on Mars. I thought I'd covered my tracks, but he had surveillance there all along. We'll talk later, Liara. Of course. És az utolsó pillanatra megfordul Liara, és a fej ránk néz. Oké, csak vezet, oké. Everything okay down here, Doctor? És megint itt van. The Alliance team cleaned up and restocked, but it's still my old med bay. Feels like home. Welcome back. Thank you. Let's waste no time. If I may, I'd like to examine you. Nothing wrong with me, is there? No, but we should keep an eye on all those cybernetic implants Cerberus grafted into you. Expensive stuff bringing me back. And worth every penny. Let's just make sure everything is okay. Guess a checkup never hurts. Istenem, az orvostudomány mikor fogod tartani, hogy valaki így ilyen narancsárga villogó cucmuccal itt elkezd fölöttünk integetni, és megtudja, hogy mi minden problémánk van. And it'll take a few readings. The procedure we did for your scarring has produced a lovely synthetic protein overlay. And your body has accepted the implants quite nicely. You did better. Sure didn't come cheap. That's it. You're the picture of health. És akkor csákvázról is még megtudunk egy-két dolgot, de ha jól emlékszem, csákvázzal többet úgyisten igazából nem nagyon fogunk beszélni, majd még lesz egy alkalom, de azon kívül hát nem igazán fogunk beszélgetni vele. Csákváznak nagyon jó felfogása van a Cerberusszal kapcsolatban, elvettük a pénzt. Igen. Igen. Igen, mondom úgy, hogy Csákváznak nagyon jó a felfogása ilyen téren, szerintem ez becsülendő. I'm the last of a prestigious line of medical professionals. The Alliance is my spouse, and you're all my children. I'm blessed with many close friends. But with each Alliance vessel taken, I lose one or two. We need to end this war. I'll see you around, Doctor. Take care, Shepard. Oké, őt is meghallgattuk. Gépház. Na itt már oda kell egy kicsit figyelni, mert következő van, ugye itt van Diana Allersnek a helye. Fairly normal, except for the unshackled AI, Matriarch Benezia's daughter, and the communicator that can reach Earth. The first two I can deal with. That last one gets my attention. So what are you asking for exactly? Anything from Earth is the lead story right now. That's not opinion, it's fact. Maybe I can pass on a few non-classified progress updates. Seriously? You just doubled my ratings. I don't need FaceTime, just a data upload. Ilyenkor ugye meg tudjuk választani, hogy melyiket menjen rá. Mondjuk az is biztos jó, hogyha elkezdjük szídni a Cerberust, ahogy van. De most inkább arról van szó, hogy támogatást szerezzünk. Elkort megsiratni. Hát azt azért megnézem. Az az, ami ilyen gorilla típusú életforma. Na most itt oda kell figyelnem, hogy hopp, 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 hopp. Űrpocok. Há, megvan. Ott